Filmünk előző részében visszatértünk a bázis kikötőbe. Kalandtúránk végén fájó szívvel visszaadtuk a hajónkat, és egy kicsit belekóstoltunk a búvárkodásba. Szombat van, turnusváltó nap. Jönnek az újabb adriai kalandra vágyó hajósok. Vannak, akik nem csak egy-két hetet, hanem akár hónapokat is eltöltenek itt. Közülük sokan alig mozdulnak ki a kikötőből hajóikkal. Az igazi törzsvendégek évtizedek óta járnak vissza ide, mint például ez az úr, aki 30 éve bérli Biográdban ugyanezt a helyet. How much time do you spend here in Biograd every year? Kérdésemre, hogy mennyi időt szokott évente itt tölteni, Fritz, az osztrák cukrász azt mondja, július közepétől augusztus közepéig mindig itt van. Előtte és utána pedig néha leugrik ide 3, 4 vagy 5 napra, amikor eszébe jut. Ő inkább gyakran jön rövidebb időszakokra. Azt is hozzáteszi, hogy szereti Horvátországot, pedig az árak egyre magasabbak itt is. Hát Istenem, mondja ő. Mi meg irigyeljük. But the prices are higher and higher. No problem. Ez a kikötő nem csak a hosszan itt parkoló hajókra rendezkedett be, hanem a hajójavításra és a karbantartásra is. Télen-nyáron folyik itt a munka, mindig van feladat az itt állomásozó 4-500 hajóval. Ilyen például egy vitorlás, amikor kiemelik a vízből, hogy letisztítsák az alját. A hajóknak ugyanis minden évben kötelező karbantartáson kell átesniük, vagy legalábbis kellene. Az egyik hajókarbantartó éppen szörnyűködik. Minden évben egyszer ki kell emelni a hajókat a vízből és letisztítani őket. Ezt a vitorlást szerinte jó, ha 5 éve emelték ki utoljára. Erre már én is szörnyűködöm egy kicsit, ő meg egyenesen azt mondja, hogy a tulaj nem normális. A karbantartó munkás neki is fog a tisztításnak, mi pedig nézelődünk tovább. Ezt a hajót a jelek szerint épp most rakják vízre, újnak látszik. Ezek persze régebbiek, ezeket most csiszolják, reméljük nem 5 év szünet után. És így néz ki egy ugyanolyan hajó, mint a miénk volt, egy Bavaria 34-es, amikor kint van a szárazföldön egy bakon. És ilyen, amikor egy motoros hajót vontatnak, mert elromlott a motorja. A jachtokon elvégezték az utolsó simításokat. Jöhetnek a következő heti kalandorok. Mi pedig hazautazásunk előtt utoljára gyönyörködhetünk a különleges kikötői naplementében.